Ez itt az új Apple Watch 10. Nagy forma, még vékonyabb, ettől olyan nagyszerű. Idén ezt mondja az Apple a Watch 10-ről. Egy kicsit nagyobb lett széltében, de vékonyabb is lett, mindössze 9,7 mm, amivel a valaha volt legvékonyabb Apple Watch. Sokan a 10-es szériára nagyobb dizájnváltozást vártak, de nem. Csak a méret változott, sokkal könnyebb is lett, lettek új színek, illetve anyagok, illetve kapott egy erősebb hardvert, jobb kijelzőt, pár új funkciót és gyorsabb töltést. Én Renato vagyok, ebben a videóban pedig részletesen elmondom, milyen lett az új Apple Watch 10. generációja. Kezdjünk! Idén is rengetegféle konfigurációban kérhetjük az Apple Watch-ot. Először is nézzük az árakat, ezek változatlanok. 190 000-ről indul a pici, 205 000-ről a nagyobb méret, alu kialakításban, a Titán pedig 330 és 355 000 mérettől függően, GPS variánsban, alapszíjjal. Jól hallottátok, Titán is van, erre cserélték az acél változatot. Van 6 féle szín, van 2 méret, 42 és 46 mm-es, tehát 1-1 millimétert nőttek tavalyhoz képest. Illetve van sima, illetve színkártyás variáns is, szíjakból pedig rengetegféle van, millió meg egy gumi, textil vagy acél opciók, csomó szín, többféle zárási mechanizmus, tényleg van minden. Nálam a 46 mm-es variáns járt az új Cosmos fekete színben, ami baromi jól néz ki, nagyon fényes fekete, ezt egy tinta színű tépőzáras sportszíjjal kértem. Ez alapszíjnak számít, így ez a szett 205 000 forintot kóstál az Apple-nél. A csomagban az óra mellett még egy MagSafe-es fonott USB-C végű töltőkábelt, valamint tájékoztató papírosokat fogsz találni, az óra pedig egy kis papírtokban várja a kibontást. A szíj külön van egy másik dobozban, a szíjat csak bele kell csúsztatni az óratokba, és mágnesesen kapcsolódik hozzá. A szíj csatlakozója nem változott, így visszamenőleg is az összes korábbi Apple Watch szíjaddal kompatibilis lesz, az új óra is. Nézzük a külsőt, hát nyilván alap, hogy az Apple Watch az alu modellnél is prémium érzetű, a kidolgozás, az anyag, sugárzik róla a prémiumság. Főleg tényleg ez az új fekete, eszméletlen jól néz ki, hát remélem bírni fogja a karcokat is, de eddig 2 hét alatt nem volt vele gond, pedig edzettem, utaztam is vele, minden nap elég jól volt használva. A hátlap kerámia és zafír üveg kombinációja, a kijelző pedig egy enyhén hajlított Ionix-nek nevezett edzett üveg, a kialakítás vízállóságát pedig 50 méterben határozták meg, így bátran lehet vele úszni vagy snorizni. A Titán modellnél annyi plusz van még, hogy ott a kijelző nem üveg, hanem zafírkristály. Design. Az tehát maradt a régi, viszont érezhetően vékonyabb lett, amit én leginkább úgy vettem észre, hogy most az ingjeim szárába vagy a kabátjaimba nem akad bele az óra, hanem elfér alattuk. Ez a szíj egy tépőzáras sportszíj, a mágnesest nem szerettem tavaly, ez sokkal jobban állítható, igaz, annyira jól nem is néz ki szerintem. Kényelmes vele egyébként az óra viselete, és nagyon könnyű is az egész így, ezzel a kombóval az összsúly mindössze 45 g, ami remek érték. Mutatom a kijelzőt. Az S9-hez képest a felbontás picit nőtt, a fényerő ugyanúgy 2000 nit, ami nagyon fényes, és minden körülmény között remek leolvashatóságot biztosít. Változott viszont a betekintési szög is, erre azt mondják, hogy 40%-kal jobb lett, illetve ez már LTPO3 panel, 1 Hz-ig is le tud menni, ami jót tesz az energiahatékonyságnak Always On Display használata esetén. A megjelenítő remek, tényleg nagyon szép képe van, éles az animációk, a képek, minden jól néz ki rajta, és vékonyak a kávák is. A méret növekedés hozománya, hogy egy kicsit kényelmesebben is használható, és több info elfér ugyanazon a kijelzőn, jellemzően szövegből egy sorral többet meg tud jeleníteni, mint a korábbi modell. Szóval emiatt a használhatóság is javult. A rendszercsípje S9-es SIP helyett most S10-es SIP, erősebb lett, takarékosabb, és főleg a Neural Engine lett combosabb. A belső tárhely ugyanúgy 64 GB, ami szerintem egy óránál bőségesen elegendő kell, hogy legyen. Igazából a használaton abszolút nem érződik az erősebb chip, mert eddig is ugye villámgyors volt, minden azonnal történik, az egész óra használata fluid, de ugye ilyen volt az elődje is. Tényleg nem is kívánhatnék jobbat, villámgyors, nulla a gondolkodási idő, ilyennek kell lennie
egy prémium terméknek. Kapcsolat terén van benne második generációs ultra-wideband chip is, így lokátorral elég pontosan beazonosítható, hogy hol felejtettük, adatkapcsolat terén pedig van Wi-Fi is, Bluetooth is, illetve az eSIM-es modellnél LTE támogatás is. Ha már kapcsolódás, mutatom a szoftvert, amit mindenképpen tudni kell, hogy az óra aktiválásához és alapvetően a használatához szükség van egy iPhone-ra, ez egy zárt rendszer, így androidos telefon használata esetén az Apple Watch élményről arról le kell mondanod. A párosítás iPhone-nal pofon egyszerű, be kell kapcsolni, egy iPhone mellé kell tenni, egyből felugrik az órapárosítás, már csak be kell olvasni az óra kijelzőjén látható grafikát, leokézol pár dolgot és készen is vagy. Beállításkor meg kell adni, hogy jobb vagy bal kézen hordod, aztán össze is szinkronizálja az iPhone-oddal, és az appok feltelepülnek rá, amiket a telódon használsz, és van óra változata is. Az Apple Watch alkalmazásból lehet az órát a legegyszerűbben beállítani, testre szabni, a legtöbb beállítás innen elérhető, és konfigurálható az óra működése. De akár az óraszámlap is módosítható innen. Óraszámlapból azért elég nagy a választék, az egyszerűektől az egészen részletesekig. Vannak olyanok, amik személyre szabhatók widgetekkel, viszont sajnos nem támogat külső forrásból számlapokat, szóval csak azok használhatók, amiket az Apple kínál. Maga az órán a legújabb WatchOS 11 fut jelenleg. A használata nagyon könnyű. A koronát megnyomva jön be a főmenü, az apptár, a korona tekerésével pedig görgetni lehet. Az apptár lehet egyébként rácsos vagy lista elrendezés is. Felülről lefelé suhintva az értesítések jönnek be, alulról felfelé suhintva pedig a widgetek jönnek be, amiket tetszés szerint pakolgathatsz oda. A vezérlőközpont az óra oldalán levő gomb megnyomásával hozható elő, ez gyakorlatilag az iPhone-on megismert vezérlőközpont mini verziója. A korona dupla nyomásával a megnyitott appok között lehet váltogatni. Az oldalsó gomb kétszeri megnyomására pedig az Apple Wallet-et nyitja meg, így tudsz fizetni az órával a mentett bankkártyáiddal, de az egyéb kártyákat, például a reptéri beszállókártyát, a parkolókártyát vagy az autód digitális kártyáját is hozzá tudod adni. Van App Store is az órán, ahol az Apple Watch-ra szabott appokat gyűjti össze, és innen telepíthetők is az órára. Az app választék egyébként bőséges, a Google megoldásai is használhatók, tényleg egyébként van minden, és a telefonodon lévő appok óra megfelelőjét egyből telepíti is. Látható, hogy például van nálam Nuki, Spotify, WeChat, Revolut, BMW, DJI vagy akár Dreamy app is. Egyébként fejlődött maga a WatchOS is, már például intelligensen rendezgeti a paklikat, hogyha például zenét hallgatunk, akkor a média vezérlő kerül felülre, vagy hogyha jön egy naptáridőpont, akkor az. Van például biztonságos bejelentkezés funkció is, amivel jelezheted a szeretteidnek, hogy biztonságban vagy, például mondjuk egy éjjeli futás után, edzés közben ez a lokáció megosztás, ez működik. Az üzenetekre, e-mailekre lehet válaszolni előre beállított gyors üzenetekkel vagy like jellel, de akár üzenetet is lehet írni, illetve diktálni neki, de nem értem miért továbbra sincs magyar billentyűzet. A billentyűzet csak akkor jelenik meg, hogyha angolul használod az órát, de akkor az autokorrekt is angol, ergo magyarul nem tudsz vele írni sehogy sem. Ez valami óriási öngól továbbra is, de legalább diktálás az van, és az viszont nagyon jól működik. A hívások szépen és tisztán hallatszanak, és a másik fél is jól hall. Az eSIM-es variánsnál pedig értelemszerűen a telefon sem kell, hogy nálad legyen, mivel mobil hálózaton keresztül tökéletesen tud működni. A hangszóró is fejlődött, most már médiát is le tudsz vele játszani, így hogyha mondjuk futás közben otthon felejtetted a fülhallgatót, na akkor az órával is le tudod játszani a zenéit, például Spotify-ról, és ennek a minősége meglepően jó és hangos is. Mutatom a szenzorokat. Elég sok mindent tud mérni, van pulzus, EKG, ehhez EU-s orvosi engedélye is van, véroxigén szint, cikluskövetés, ehhez bőrhőmérséklet mérést is használ, alváskövetés, és idén már alvási apnoét is tud figyelni, valamint a szokásos aktivitásadatokat plusz autóbaleset és elesés érzékelés is van benne, és ezeken felül lett merülés érzékelés is 6 méteres mélységig, valamint vízhőmérséklet mérés. Szenzorok azok bőven vannak benne.
Az egészségügyi mérések elég konzisztensek, valószínűleg elég pontosak is, a pulzus adatok nagyon hasonlóak, mint amiket a kondigépek mérnek. Az alvás éjszaka pontos, de az alvás adatokhoz manuális kezdés kell, magától nem mér, így egy sima szundi mérés is kilőve. Ha véletlen elalszol benne délután, lazán fel fog ébreszteni, rezegni fog, hogy ideje felállni. Éjjel pedig az alvás csak 35% fölötti aksi töltöttség esetén méri csak. A beállított alvás ütemezés szerint ez eléggé buta és béna megoldás, ellenben van alvás közbeni légzési rendellenesség figyelés is, ami hasznos lehet egy csomó betegség megelőzésében. Az egészségi adatokról trendeket állít fel, viszont a legtöbbhöz minimum 1 hónapos adatmennyiségre van szüksége, így a trendeket a teszt során nem tudtam megnézni, ehhez nem volt elég időm, szóval alapvetően jó és pontos méréseket kapunk egy általános célú okosórához képest, értesít, hogyha légzés vagy szívvel kapcsolatban rendellenességeket észlel, és PDF-be ki is tudja generálni az adatokat az orvosoknak, de azért pár dologban a konkurensek ügyesebbek. Mindazonáltal biztos, hogy van, akinek az életét megmenti egy ilyen óra, én is ismerek egy ilyet, egy barátom, 30 éves anyuka, a Watch 9-el jelzett neki, hogy a szívénél rendellenességeket észlelt, elment vele kardiológushoz, és kiderült, hogy tényleg, azóta meg is kellett műteni, a figyelmeztetést pedig az órának köszönheti, szóval emiatt tényleg respekt az Apple-nek részemről, mert biztos, hogy pár embert már megmentett. A GPS viszont csak egysávos, azért érdemes telefont is magaddal vinni, mert akkor a telefon adataival pontosítja a méréseit, melyek így részletesek, pontosak. Londonban magas épületek között sétálva is pontosnak tűnt, egyébként több kilométeres séták alatt is 1-2 méter eltérést mért a feleségem Huawei órájához képest, szóval gondolom nagyjából pontos, de ezeket telóval kiegészítve méri, hogyha teló nélküli pontos GPS kell, akkor ez nem lesz az, akkor az Apple-nél az ultrát kell választanod, például mondjuk túrákhoz. A sportfigyelés is olyan, hogy egészen pontos, de mindent manuálisan kell indítani és megállítani, az automatikus felismerés az nem igazán jó. A fő fókusz a futáson, a biciklon, a túrán és az úszáson van, de van több tucat egyéb sport is, melyeket tud figyelni. A mért adatok megnézhetők az órán is, de úgy sokkal kevesebb részletet mutat, érdemesebb inkább az iPhone-on az egészség abban nézni, ott gyűjt össze minden adatot, vagy a Sirit is meg lehet egyébként kérdezni, mindenre tud válaszolni az adatokkal kapcsolatban. Üzemidő. Tavaly ezzel nagyon nem voltam kibékülve, és az üzemidő most is a Watch 10 egyértelműen leggyengébb pontja. 18 órás üzemidőt ígér az Apple, ennyi volt tavaly is, bár minthogyha egy picit jobban bírnám, mint tavaly, de így is tölteni kell este és reggel is, hogyha az éjszakai alváskövetést is használni akarod. Alapvetően minden mérést bekapcsolva Always On Display-jel, napi 1 órás edzéssel körülbelül ilyen 15, nagyon max 16 órát tud. Van energiatakarékos mód, azzal pedig körülbelül 2 nap az üzemidő, de az nagyon sok dolgot leállít. Alapvetően 15 óra elég, nyilván reggel feltöltöd, majd este is rátöltesz alvás előtt, hogyha mérni szeretnéd az alvást, és akkor meg vagy, csak ugye ez azért macera. Vannak gyártók, mint például ugye a Huawei, aki 1-2 hetes üzemidőt ad, nem tudom, hogy itt miért nem lehet megoldani azt, hogy ne kelljen naponta töltögetni. Volt egy elég intenzív napom, reggel 5-ös kelés, 90%-on volt reggelre, ráraktam tölteni 4 órát, indulás otthonról, repülés Londonba, ott egész nap úton, este 11:30-kor értem a szállodába, edzés ugye aznap nem volt, csak séta egész nap, ezt így egy töltéssel lehozta, de este 9-kor már az energiatakarékos mód bekapcsolt. Szóval azért ezt a napot is kibírta. Üzemidőben nem, de legalább a töltésben javult. Fél óra alatt 80%-ig tölthető a teljesen lemerült óra, így hogyha például a reggeli készülődés közben és az esti zuhanyzás közben rátöltesz mindig egy 10-15 percet, akkor az tökéletesen elegendő neki minden nap. És hogyha már töltés, itt jön a videó szponzora, a Zyke, akiktől ezt a Qi 2-3 az 1-ben töltőállványt kaptam. Van rajta 3 töltőfelület, egy 15 wattos MagSafe töltő iPhone-nak, egy 5 wattos töltő AirPods-nak, vagy bármilyen Qi szabványú telefonnak, és egy 5 wattos Apple Watch töltőfej. Alul az egész, gumitalpa van és kellemes alkantara-szerű szövetborítás, ahogy ne karcolódjon rajta semmi. A csomagban találsz hozzá egy 45 wattos töltőadaptert is, így azt nem kell hozzá külön beszerezni.
egyből használható a töltő. Remek termék, 1 hónapja használom, minőséginek és tartósnak tűnik, és tök praktikus is, valamint jól néz ki az asztalomon. Az RT Zajk kuponkóddal pedig 10% kedvezményt is kaptok rá a gyártó weboldalán. A linket betettem a leírásba. Na de vissza a tesztre, nézzük is a Watch 10 összegzését. Egy prémium kiegészítő az iPhone mellé. Remek a kijelzője, baromi erős, zseniálisan jó a szoftver, és ahogy így ez az egész ökoszisztémával együtt dolgozik, de azért van limitáció, ugye például a billentyűzet hiánya magyar nyelven, az eléggé kellemetlen. A szenzoros felhozatal is modern, bár az automatikus felismerés az elég bugyuta, valamint az üzemidő az továbbra is gyenge. Az biztos, hogy minden évben fejlődik egy kicsit, most is érezhetően jobb lett, mint tavaly, és nyilván aki megelégedéssel használt eddig Apple Watch-ot, a 10-zel is elégedett lesz. 9-ről vagy 8-ról viszont szerintem nem, 7-ről vagy régebbi Watch-ról érkezik, viszont mindenképpen rengeteg szempontból érezni fogja a felhasználó a különbségeket. De ez így is van rendjén, felesleges alapból 1-2 évente lecserélni az okosórát az aktuális szériára, a régebbiekhez képest pedig érezhető a fejlődés. Nekem tetszett, és iPhone mellé Apple ökoszisztémában gondolkozva a Watch 10 egy kiváló okosóra. Hogyha az Apple ökoszisztéma nem érdekes, a Garminnak azért vannak árérték arányban jobb, illetve pontosabban dolgozó órái, igaz, azok inkább sportra vannak kitalálva, az Apple Watch az pedig szerintem továbbra is inkább egy általános óra, telefonod kijelzőjének a kiterjesztése, vagy még inkább egy ékszer, és ezekben remek. Hogyha az üzemidő 2 napos lenne legalább, valamint lenne magyar billentyűzet, akár azt is mondanám, hogy tökéletes, így nem az, így csak simán nagyon jó, de drága a konkurensekhez képest. Ti mit gondoltok a Watch 10-ről? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a megtekintést, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még hasonló tech tartalmak. Köszi még egyszer, viszlát a következő videóban, sziasztok!